A tájfutás egy olyan sportág, ahol térkép és tájoló segítségével kell a versenyzőnek egy számára ismeretlen pályát végigfutnia. A pálya több pontból áll. Ezeket a lehető legrövidebb idő alatt kell megfogni. Ha a versenyző a pontokat rossz sorrendben fogja meg, vagy kihagy akár egyet is, akkor kizárják. A pontok között az utat a tájfutó maga választja meg. Sokan azt gondolnák, a legjobb út az egyenes, de az gyakran akadályozza egy domb vagy egy bozót, amit gyorsan kikerülni. Tájfutni bárhol lehet. A versenyeket többnyire erdőben rendezik, de vannak városi, parkos és ligetes versenyek. Lehet futni hegyvidéken, dombos tájakon és síkterepen is. Bárki, nincs korhatár. A versenyeken bárki megtalálja a saját kategóriáját, a legapróbbaktól a legidősebbekig. Emiatt egy igazi családi sport a tájfutás. Elkezdtem tájfutni, aztán a húgom is, végül anyu is követett minket, de ez nem különleges, a csoportból sok gyerek szülei és testvére is tájfutnak. A hangulatos versenyek, a jó közösség miatt is, mert új embereket ismerhetek meg. Olyan helyekre juthatok el, ahova különben biztosan nem mennék. Ki lehet kapcsolódni a mindennapokból, és mert a természetben vagyunk. Egyszerre jelent fizikai és mentális kihívást.